Szia! Köszöntelek a csatornámon ismét, nagy örömre szolgál, hogy itt vagy. Egy egyszerű májat fogok csinálni, egy hagymás májat, amihez fél kiló májat fogok használni. Össze fogom darabolni. 2 fejhagymát, egy lila hagymát és egy vörös hagymát, paprika, és akkor kirakom még azokat a fűszereket, amiket még használok hozzá. Az én véleményem szerint a belsőségnek a fűszere a majoranna. Imádom. Teszek hozzá egy pici köménymagot, és természetesen borsot. Olaj lesz még hozzá. A hagymákat földarabolom. Feldarabolom a nem túl nagyokra, nem túl kicsikre. Feldarabolom a májat. A máj össze fog esni, ezért nem nagyon nagy darabokra darabolom. Visszahelyezem az edényre. És akkor nézzük a főzést. Beleteszem az olajba a hagymákat. Nem sózom meg a hagymát, mert a máj kemény lesz, hogyha meg van sózva előre. Már egy 2-3 perce sül. Csepp szójaszószt rakok bele. És akkor jöhet a máj. És rögtön rárakom a fűszereket is. Tehát majoranna, bors és köménymag. Berakom a paprikát, pici zöldségleves,
akkor megvárom még elfővi a levét, visszasült zsírjára, és akkor kész is van. Akkor visszasült zsírjára, és akkor megyünk a tálaláshoz. És akkor tálaljuk puha kenyérrel, uborkával. Közben megköszönöm, hogy megnézted a videót. Jó egészséget kívánok neked, vigyázz magadra, és próbáld ki a receptet, ha tetszik. Hogyha még új vagy itt, akkor iratkozz fel, kérlek, lájkoljad, vagy ami tetszik. Nézzük akkor ezt a finom fogást. Megnézzük, hogy belül látható, hogy nem véres, tehát azt jelenti, hogy megfőtt. És puha. Ez egy lényege van, hogy puha. Csak a legvégén kell megsózni. És ennyi. Amikor még piros vagy véres a belseje, akkor nem jó. Még látható, hogy már meg van főve.